Várjuk az érkező vihart, egyelőre nem érzik, de a naplóban az egyes a szünet óta érik. Megérkezett az öklöző bajnok Csavardi, itt senki nincs ki óráját megmerje zavarni. Az osztály elkussol, ítéletét várja, Csavardi az ajtót öklével bezárja. Lapokat oszt ki, a vén cigány a téma, írd le mindent, mit tudsz, csak egy a probléma. Minden didák dolgozata üres, kivéve egy cigányt, ki valójában rühes. Ő művet hajnali 3-ig elemezte, a ceglédi holokausztot ezzel felvezette. Csavardi a vén cigány, a vasöklő diktátor, annyi jegyünk van, már ömlik a fitmánkból. De aludj írjál, de engem amúgy nem érdekel, az érettségin így már semmit nem értek el. Dolgozni kéne, nem a cigányon röhögni, büdös férfi mennél inkább háborúba gyötrölni. Szöveggyűjteményt miután magáévá teszi, a kanvája 200 ropogós diáját teszi. Donát, ki gyakorlatban cigány, lélekben kor is. Direkt magyar óráról késett most is. Aztán egy kérdést Vivien felé fordít. Csavardi, ezért ingerülten ordít. De Csavardi az üvöltözés picit abba hagyja, sietni kell, nyílik is a 200 iás konva. El is kezdődik a vén cigány elemzése, kérdezi, milyen műnek a szintézise. De fasz sem érdekli, hogy miről ugat, ezért a diákokra öklével mutat. Miattatok folyton későn fekszek, kelek, kussoljál, már nem téged kérdeztelek. Csavardi a vén cigány, a vasöklő diktátor, annyi jegyünk van, már ömlik a fitmányból. De aludj írjál, de engem amúgy nem érdekel, az érettségén imad semmit nem értek el. Dolgozni kéne, nem a cigányon röhögni, büdös férfi lennél inkább háborúba gyötrölni. Szöveggyűjteményt miután magáévá teszi, a kanvája 200 ropogós diáját teszi. Még tovább az óra, mint Niger a földeken. Dolgozatot írunk jövő hét pénteken. Páros feladat jön paddásokat cserélve, Balázsék röhögnek, most ki lesznek herélve. Viktor Tamás mellett foglalt helyet, számológépével elemzi, tolvaj ceruza helyet. A leleményes diák a cigányt a képernyőre kiírta, óra után megy, és az összes ilyet kiírtja. Vége az órának, de ő még szünetben tovább tartja. 5 perc után feladja, eszébe jut Csokonai farka. De azért nem nyugszik, felad tanulni 6 verset, majd feláll, köp egyet, és elhagyja a termet.